A 60-i nyár keretében csaknem 100 program teszi még hangulatosabbá a vakációt június 22-től egészen augusztus 31-ig. A múzeumok éjszakájával induló és a Ring Fesztivállal véget érő rendezvénysorozat számos újdonságot tartogat a kikapcsolódni vágyóknak. Mi azt szeretnénk, hogyha a fiatalok és a már korábban fiatalokká váltak, jól érezzék magukat és megtalálnak maguknak azt a kellemes szórakozást, ami itthon egy kis pihenést enged. Minden programban, ami érték, megtartjuk. Ami régi dolog, megtartjuk, és ami új, azt igyekszünk kicsit felvirágozni, kicsit mássá tenni, egy kicsit felrázni a programokat, és mindig hozunk be új dolgokat és új variációkat. Most is ez történik. Én azt kívánom mindenkinek, hogy találja meg azt a kellemes szórakozást, amit legjobban szeret, és vegyen részt minden programban nagyon aktívan, hiszen van miből válogatni. A Jam Garden augusztus végéig a Kertmozitól kezdve a vasárnapi varázsnapon, a tánc hétvégén, a helyi és környékbeli zenészek koncertjein át, csaknem minden nap várja a szórakozni vágyókat. A Jam Gardennek az Ady Endre könyvtár udvara ad helyet, és elsőként a Trap zenekar csap a húrok közé szombaton este 8 órától. A helyhez kapcsolódóan pedig egy zenekar is alakult, a 60 Jam Band. Nagyon tehetséges 60-i fiatalokból sikerült összeállítanom egy olyan zenekart, akik egyelőre csak egyelőre feldolgozás magyar nagyon híres lágereket játszanak, dolgoznak fel. Méltán híresek lesznek, én azt gondolom, hamarosan nagyon-nagyon szuper kis csapat lesz, és hál' Istennek augusztus 19-én vagy 20-án, most már nem is tudom hirtelen, hogy lehetőséget kaptunk egy nagyon komoly nagy színpadon, hogy bemutathassák azt, hogy ők mit is tudnak, mit is tanultak, és igenis, hogy 60-ban és környékén nagyon komoly, nagyon tehetséges zenészek élnek és laknak. Újdonságokból sem lesz hiány, első alkalommal rendezik meg június 30-án a 60-i vágtát, amely a Nemzeti Vágta 50. előfutama. A lovas sportok népszerűsítése, a nemzeti hagyományok megőrzése és ápolása mellett lesz kézműves foglalkozás, íjász bemutató, bábszínház. Az előfutamok 11 órakor, a döntő pedig 17 órakor kezdődik a Népkertben. Most már valóban a falvak és a városok versenye lesz. Én a magam részéről ahhoz szoktam hasonlítani, hogy itt az ilyen vidéki vágtát megrendezzük, és ugye mint a Ludas Matyiba volt, hogy dicsekedek az ember, kérkedik, hogy nekem van a leggyorsabb lovam. Hát itt a lehetőség. Vessük össze a környéken magunkat, és valóban mutassuk meg, hogy a mi lovunk a leggyorsabb. Mi nagyon nagy reményekkel indulunk, reméljük, hogy egyeneságon is ki tudjuk harcolni majd magunknak a döntőbe jutást. Igazi csemegének számít a Ladánybene 27 zenekar által szervezett 5 napos fesztivál, amely július 24 és 28-a között a Strandfürdőbe költözik. A Regi Kempen neves külföldi és hazai zenekarok adnak koncertet. Regi DJ-k és sound systemek tartanak bulikat. Fellép többek között a Half Pint, Airi Mafia, Ladánybene 27. A szervezők azt ígérik, hogy nem csak a regi zenekedvelői találják majd meg a számításukat a fesztiválon, ahová naponta 1500 embert várnak. Ez igazán az egy regi kulturális misszió, mindenkinek nagyon-nagyon ajánlom. Amit feltétlenül szeretnék hangsúlyozni, hogy miután talán a 60 városa, a 60-i polgárok még nem feltétlenül raszták, és nem feltétlenül regi rajongók, viszont szeretnénk, hogyha ők is mindenképpen eljönnének és meglátogatnának minket, hogy mi szeretnénk viszonozni úgymond ezt a felénk pozitív fordulást, amit kaptunk a városvezetőktől azzal, hogy a 60 kártyások számára egy komolyabb kedvezményt szeretnénk a napi jegyeinkből adni. Ez most százalékot elkezdtünk számolgatni, 30% környékén van. A fesztiválok soraiból nem maradhat ki a Retro Strand Fesztivál augusztus 9-e és 11-e között. A rendezvényen fellép Kós János és Zoltán Erika is. Az érdeklődők szurkolhatnak a strandfoci kupán, gyönyörködhetnek a strand szépe választáson résztvevő lányokban, bulizhatnak a Kókusz Klub Western Rodeo partiján és izgulhatnak a Roncs Derby Európa bajnokságon. A tavalyi év próbaképpen megcsináltuk ezt az esti éjszakai futamot, több-kevesebb sikerrel. Végülis mindent összevetve azért jó buli volt, de ezt szeretnénk csiszolni, finomítani, talán tökéletesíteni, úgy mondanám. Az önkormányzat felajánlotta a reflektorokat, amiket a jégpályánál használtak, és én szerintem ezzel meg tudjuk csinálni.
A 80-as évek világhírű pop együttese a Zaragoza Banda élő koncertet augusztus 20-án a Hatvani Népkertben. A négy napos fesztiválon sor kerül az FC 60 nemzetközi gyermeklabdarúgó tornájára. Fellépnek helyi zenészek, például a Treff, a Hatvani Jam Band és a Falcon is. Az államalapítás ünnepét tűzijáték koronázza meg. A mintegy három hónapon át tartó programsorozat keretében rendezik meg a fiatalok által kedvelt 60 Festet, amelyen több neves DJ fokozza a hangulatot. Mi elektronikus zenében vagyunk otthon, és fölvonultatjuk ezeken a rendezvényeken egyelőre még csak a magyar élvonal lemezlovasait, de vannak gondolatok, hogyha esetleg elérjük azt a szintet, akkor akár külföldi DJ-ket is fel tudunk léptetni. Ez az, hogy külföldi DJ-t léptetünk fel, ez olyan szempontból érdekes, hogy viszont olyan magyar DJ-ket felléptetünk, akik külföldön, vannak olyan DJ-k, akik elismertebbek külföldön, mint Magyarországon. Továbbá a hatvani kulturális intézmények is kiváló programokkal kecsegtetnek. Népművészeti kiállítás, stand-up comedy, közéleti szalon, Art Camp 60 és nemzetközi művésztelep is várja majd a hatvaniakat és a térségben élőket is.